Számos szép megmozdulása volt a dunajvárosi futsal csapatnak a Szombathely elleni hazai bajnoki mérkőzésen, sőt az első félidőben 2-1-re vezetett Facskó József erősen megfiatalított együttese. Ez mégsem volt elég a győzelemhez. A második játékrészben kijött a két alakulat közti különbség, és végül a vendégek vitték el a bajnoki pontokat 5-2-es győzelemmel. A találkozót követően a Szombathely játékosa Vidák Balázs elmondta, a vártnál nehezebb dolguk volt. Azt gondolom, hogy az első fél időben támadásban sokszor rossz döntést hoztunk. Megvoltak a helyzeteink, de sajnos nem tudtuk kihasználni őket, míg az ellenfél a kevés helyzetéből kettőt is kihasznált. Szünetben rendeztük a sorokat, és a második fél időben már szerencsére az ellenfél kapuja előtt is jó döntéseket hoztunk, ezáltal meg tudtuk fordítani a mérkőzést. Németh László, a Dunafer játékosa elárulta, a találkozót megelőzően gondosan felépítették taktikájukat, ennek köszönhető az első félidőben mutatott jó eredmény. Mivel a haladás egy nagyon jó csapat, és tudtuk, hogy ők az esélyesek, így készültünk egész héten. Nagyon sokat védekeztünk, gyakoroltunk, hogy miben tudnánk helyzeteket kialakítani, vagy miben tudnánk partiba lenni, és úgy gondolom, hogy meglepetést tudtunk okozni nekik. A dunajvárosi Barta Roland szerint nincs okuk szégyenkezni az elveszített mérkőzés miatt. Egy picit mindenki csalódott, hogy 2-0-as előnyről nem sikerült esetleg meglepetést okozni, de szerintem mindenki emelt fővel távozott a pályáról. Hasonlóan vélekedett Facskó József, aki a közelmúltban vette át Frank Tamástól a vezetőedzői feladatokat a dunajvárosi csapat kispadján. Mint mondta, büszke tanítványaira. És én nagyon-nagyon örülök neki, hogy ezek a játékosok állnak rendelkezésére, és én nagyon-nagyon büszke vagyok ezekre a játékosokra, akik jelen pillanatban, ami a tényszerűség, az első fél időt megnyerték a haladás ellen. Nyilván elfáradtunk, nyilván nagyon sokat kell még tanulnunk, nagyon sokat kell még dolgoznunk, nagyon sok mérkőzés, edzés kell, hogy a lábunkba legyen, de ezt az eredményt, ezt a félidőt, ezt a lelkesedést és ezt a fajta csapatot, amit láttam, mert ez egy nagybetűs csapat volt, ez bevésődött szerintem sok embernek a fejébe, és remélem, hogy így is volt. A Szombathely vezető edzője is elismerően nyilatkozott a helyi csapat játékáról. Szerintem a Dunajváros nagyon jól játszik. Varaszpia, Skondrag, Szaszpigyánat van, és sikerült berúgni az gólokat, de szerintem azt csinálnak, mert mi hibázunk, amikor támadunk, nem voltunk koncentrálni a védekezésről. Végig próbáltunk minden, volt sok rúghelyzetek. A védekezés a Dunajváros a kapusa nagyon jó volt, és szerintem nehéz volt, mert nagyon jó volt a teljesítmény a Dunajváros. A Dunafer Due Dutréd FC csapata az NB1-es bajnokságban jelenleg a 6. helyen áll, míg legutóbbi ellenfelük a Szombathely együttese vezeti a tabellát.